Sziasztok gyerek, én csak gameplay vagyok. Akkor itt részt. Van egy olyan, hogy mindjárt megkeressük. Ezeket itt kivizéljük. Na hát akkor itt van egy olyan, hogy Bigo live test. Én sem tudom, hogy milyen, csak letöltöttem, hogy tudjak live streamezni. Hát megnézzük akkor gyerekek, megnézzük. Hogy milyen ez a Bigo live. Csak szerintem be kell menni ahhoz. Vagy sem. Halló, Tom vagyok. Nem tényleg be kell menni. Join is at Facebook. Az RTL-kor. Következő műsorok megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Csak átértük át, hogy másodjára. Ezt mondtak fel. A kapnak szponzor. Nem, jöjjön. Hölgyeim és uraim! Önök a szépet Magyarország kedvenc vetélkedőjét látják. Köszönjük a műsor házigazdáját! Jó estét kívánok! Jó! Sok szeretettel köszöntöm Önöket, újra itt vagyunk, szerda van. Ez pedig ugye azt jelenti, hogy hogy is mondjam, külön kiadással jelentkezünk, talán így is mondhatnám. Igazából a játékmenete ugyanaz lesz, mint eddig, csupán csak annyiban változtatunk, hogy ma ismételten hírességek jönnek hozzánk. Egy kicsit bepillanthatunk az életükbe, hoznak magukkal egy hozzátartozót, egy családtagot, aztán végigmenetelnek ugyanúgy a 10 darab kérdésre. Nem kegyelmezünk nekik sem, természetesen lesznek nehezebb kérdések is, és közben ők is gyűjthetnek a nyeremény alapba. Ugye? Amiben segít nekünk a 20 darab virtuális széf, csak ha jó válasz van, akkor jönnek a széfek. Ezt hogy mitógépünk. Akkor bezárjuk a széfeket, ha látták, hogy rápillantottak, esetleg megjegyeztek egy-két összeget, bezárjuk. És akkor jönnek a hírességek, már is kezdődik a játék. Egy házaspár érkezik hozzánk először, akik a nyelvi nehézségek ellenére remekül megértik egymást. Itt van velünk Hajdú Steve és párja Alexandra. Üdvözöllek! Örülök, hogy itt vagytok. Hát ez egy érdekes dolog, amit én olvastam rólatok, hogy egy ilyen különleges keveréke az angolnak és a magyarnak, amit így egymással beszél. Kérdezem tőle, Steve, mert ez egy bonyolult. Ilyen egy speciális nyelvet, a hungarist. A hungarist. Egészen az. És az igaz az a történet, hogy amikor megismerkedtetek, akkor még te egyáltalán nem is beszéltél? Semmit nem tudtam, úgyhogy a megismerkedésünk az alkohol közös nyelvén zajlott. Az egy szép mennyiség. Jól van, na, hát
nem meglepetés, hogy tudjátok, hogy kikkel játszotok ma este. Itt van Valkó Eszter és unokatestvére Attila. Na, hallom, hogy pici izgalom van. Rólam beszéltem. Jó, nem, Eszter. Róla viszont kevesebbet tudunk, hiszen a szálakat. Nem tudok, megpróbálom kitalálni. Hirtelen akartam mondani, hogy ipari szakmunkás vagyok. Na hát ez ilyen. Hát... Ha tetszett, akkor lájkot csapossatok, és ugye megtaláltok Bigón is. Az nem, hogy úszik a Varga. Szóval csácsú, miss hello guys.